A feminizmus sokak szerint már elérte a célját. A nők is szavazhatnak, létezik női box, sőt, a szexuális forradalom óta a női orgazmus sem tabu. De a férfiaknak is könnyebb. Ha úgy tartja kedvük, viselhetnek rózsaszínt, és aktívabbak lehetnek a gyereknevelésben. Akkor minden rendben van? Sokan sokféleképpen gondolkoznak a nemek közötti egyenlőségről, de az biztos, hogy komoly különbségek és súlyos problémák teszik feleslegesen nehézzé mindkét nem életét. Ez itt a Telexikon, amiben egy fiktív ikerpár Eszter és Tamás segítségével mutatjuk be, miben térnek el nők és férfiak esélyei életük során, és hogy ez hogyan okoz hátrányokat végül mindkét nemnek. Eszter és Tamás ugyanazon a napon, ugyanabba a családba születtek, ugyanolyan környezetben nőttek fel. Logikus lenne, hogy ugyanolyan esélyeik is legyenek az életben. A valóságban azonban még meg sem születtek, a külvilágnak már is rengeteg elképzelése van arról, milyennek kell majd lenniük. Ahogy a fiúknak kék, a lányoknak pedig rózsaszín holmikat veszünk, ugyanúgy erőltetjük rá a gyerekekre a hagyományosan maszkulin és feminin jellemvonásokat. Tamástól azt várják, hogy bátor, erős, magabiztos és független legyen, míg Eszternek gyengéddé, empatikussá és érzékennyé kell válnia. Szélsőséges esetben a fiúk agressziója is elfogadott, bátorított viselkedés, miközben a lányokat gyakran azért jutalmazzák, ha passzívak és nincs saját véleményük. Az iskolába kerülve Eszter és Tamás sokszor azt tapasztalták meg, amit a tudományos kutatások is mutatnak. Ha egy lány szépen és csendben dolgozik, akár jobb jegyet is kaphat. Egy fiút viszont akkor is kiküldhetnek az óráról, ha akár csak hozzászól a padtársához. Hazai tanulmányok szerint a lányok alulértékelik a saját képességeiket a férfiasnak tartott területeken. Ezért később inkább elkerülik a technológiai és mérnöki pályákat. Pedig ezek a területek az országok versenyképességének meghatározó elemei, amikre nagyban alapozzuk a jövő évtizedeit. Jelenleg a világ ilyen munkahelyeinek mindössze 26%-át töltik be nők. A fiúk ezzel szemben az iskola végére a szövegértési és kommunikációs kompetenciákban maradnak le, ami a felsőoktatásból való gyakoribb kiesésükben is szerepet játszik. Ez nem csak Magyarországon, hanem az Egyesült Államoktól Franciaországon át Mexikóig probléma. Eszter az általános iskola vége felé vette észre, hogy elkezdtek utána kiabálni az utcán. Füttyögések, bámuló tekintetek kísérték, mindegy, hogy miniszoknyát vagy hosszú pulóvert vett fel. Ezzel nincs egyedül. Felmérések szerint a nők 80%-át zaklatták már nyilvános helyeken. Eszter az egyetemen találkozott első nagy szerelmével. A fiú nem jól kezelte sem az indulatait, sem Esztert. Egy nagyobb veszekedés után Eszter kapott is 2 hatalmas pofont. Ez a történet nem egyedülálló. A nők majdnem felét éri élete során testi vagy szexuális bántalmazás. Becslések szerint itthon több mint 200 000 nő él bántalmazó párkapcsolatban, és átlagosan hetente hal meg egy nő kapcsolati erőszak miatt. Bár létezik, és komoly probléma a férfiak ellen elkövetett erőszak is, az adatok azt mutatják, hogy a világ veszélyesebb hely a nők, mint a férfiak számára, ha erőszakról és zaklatásról van szó. Ám ha gyilkosságról, már más a helyzet. A világon az áldozatok mintegy 80%-a férfiak és fiúk közül kerül ki. Eszter és Tamás mindketten egy multicégnél dolgoznak, ahol a nők már a bértárgyalásoknál átlagosan 15-20%-kal kisebb fizetési igényt jelölnek meg a férfiakhoz képest. Ma már számos országban törvények tiltják a nemek közötti bérkülönbségeket, de a gyakorlatban a munkáltatók ezeket sokszor kijátsszák. Magyarországon több mint 17%-kal marad el a nők átlagos bruttó órabére a férfiakétól. Ezzel az EU-ban az 5. legrosszabb helyen állunk. A bérkülönbségek jelentős része abból adódik, hogy a jövedelmezőbb ágazatokat jellemzően férfiak uralják. A nők az alacsonyabban fizetett munkakörökben felülreprezentáltak, mint például az ápolási, gondozási munkák, a kiskereskedelmi szektor vagy az oktatás. Habár ezek komoly társadalmi-gazdasági értékeket képviselnek, mégis kisebb a megbecsültségük. Magyarországon az anyák számára a kötelező szülési szabadság 2 hét. Eszter a maximumot használta fel, azaz fél évet töltött otthon, majd egy újabb fél év után visszatért a munkahelyére. És azzal kellett szembesülnie, hogy a munkahelyi pálya sokkal nehezebb lett számára a gyereknevelés miatt. Miközben Tamás folyamatosan haladt a ranglétrán. Ez sem egyedi eset. A nők előrejutását a karrierjükben a családdal és a háztartással járó munka mellett a társadalmi elvárások is nehezítik. Emiatt látványosan alulreprezentáltak a vezetői pozíciókban. Itthon a legnagyobb árbevételű vállalatok élén csak 8% az első számú női vezetők aránya. Eszter, akárcsak a többi nő, átlagosan több mint 4 órát dolgozik naponta a háztartásban. A statisztikák szerint a lányok, nők több mint 2-szer annyi időt töltenek házi munkával, mint a férfiak.
Jellemző, hogy náluk az otthoni időtöltés nagy része is feladatokból áll. Ez a gender jó hatás, ami oda-vissza rángatja a nőket a munkahelyi és az otthoni elvárások között. Tamás viszont a gyereke megszületése óta még többet dolgozik a munkahelyén. Ő is kivette a neki járó apasági szabadságot, de korán sem tud annyi időt tölteni a fiával, amennyit szeretne. A férfiak szempontjait alig veszi figyelembe a családpolitika. A hazai kutatások szerint a magyar apák kevesebb mint 10%-ára jellemző, hogy egyedül végeznek gyermekgondozási feladatokat. 70%-uk pedig kevesli a gyerekével együtt töltött időt. Pedig az elmúlt évtizedekben az apák szerepe sokat erősödött. A 80-as években az amerikai apukák 43%-a állította azt, hogy sohasem cserélte ki a gyereke pelenkáját. A mai férfiak mindössze 3%-a mondja ezt. Ha Eszter vagy Tamás elválna a párjuktól, merőben másképp alakulna tovább az életük. Egy vállóper után az esetek több mint 80%-ában az anyához kerül a gyerek, és a gyerek 3 éves kora alatt pedig az apák gyakorlatilag esélytelenek arra, hogy nekik ítéljen a bíróság. Esztertől gyerekkora óta elvárják, hogy nagy gondot fordítson a külsejére. Ezzel nincs egyedül. A lányok 72%-a úgy érzi, szépnek kell lennie. Mégis a nők csupán 4%-a tartja magát szépnek. És ez az érzelmi terhen túl alapvetően szól bele a mindennapok szervezésébe is. Rengeteg időt és pénzt emészt fel. A nőknek az első menstruációtól kezdve ad feladatot a testük. Rendszeresen kell nőgyógyászhoz járniuk, és általában a fogamzásgátlás is az ő felelősségük. Az persze kérdés, hogy ki is rendelkezik a testük felett, ha teherbe esnek. A korral kapcsolatos diszkrimináció is fokozottan érinti a nőket, mert társadalmunk a legfontosabb női értékek közé sorolja a tökéletes megjelenést, a fiatalságot és az alacsony testzsírszázalékot. De Eszter legalább sírhat emiatt. A férfiakat ugyanis más elvárások terhelik. Sokkal kevésbé elfogadott, ha kimutatják az érzelmeiket, és ott van a vállukon a társadalmi nyomás, hogy a családot nekik kell eltartaniuk. Mindez drasztikus hatással van az egészségükre. A toxikus maszkulinitás a férfiakat nem csak az érzelmi fejlődésben gátolja. Az érzelmek elfojtása és az emiatt kialakuló szorongás, stressz az egyik oka a rengeteg szív- és érrendszeri megbetegedésnek a férfiak körében. A függőségekkel, elsősorban alkoholizmussal küzdők nagyjából 3/4 férfi, és öngyilkosságot is 3-szor gyakrabban követnek el férfiak, mint nők. A nők média reprezentációja a hírekben nagyjából 25%, vagyis a nők szinte láthatatlanok a hírműsorokban. Ha meg is jelennek a mainstream médiában, nagyon sokszor családról, ételekről és divatról beszélnek. Politikáról, tudományról vagy gazdaságról jellemzően inkább férfiak. Ez persze abból is fakad, hogy ahogy láttuk, már az iskolában kevésbé bátorítják a lányokat a tudományos karrierre. Eleve jóval kevesebb tudós nő van, így könnyebb tudós férfiakat szerepeltetni. De akkor kimutathat példát a kislányoknak. A magyar irodalmi díjak 82%-át férfi írók kapták az elmúlt 15 évben, és a magyar irodalmi kánon eleve erősen férfi központú. Ez többek között azért probléma, mert a lányok nem találkoznak női hősökkel, a férfiak pedig nem találkoznak női szemszöggel. De legalább a popkultúrában egyre több helyet kapnak a modern női hősök. A gyerekeknek ott van Szaffi, Mulan, Moana vagy az Éhezők viadala, a felnőtteknek pedig az Alien, a Terminátor vagy a legújabb Mad Max. 2022. április 3-án Eszter és Tamás együtt mentek el szavazni. Több mint 100 éve már, hogy Magyarországon a nők is szavazati joghoz jutottak. Ez azonban nem jelenti azt, hogy a közügyek alakításában ugyanakkor a súllyal vesznek részt nők és férfiak. Az Európai Unió évek óta elkészíti a tagállamok nemek közötti egyenlőségi indexeit. A politikai, gazdasági és társadalmi szféra döntéshozatali pozícióit tekintve Magyarország a 100-ból még 23 pontot se kapott, míg Svédország 84-et ért el. A világ parlamentjeiben összességében negyedannyian foglalnak helyet nők, mint férfiak. A Magyarországgyűlésben még ennél is rosszabb a helyzet. Mindössze 14% a női képviselők aránya. Bármennyire is igaz azonban, hogy ez a világ a férfiaknak jobban kedvez, ha egy férfi jut bajba, alig számíthat támogatásra vagy segítségre. Jóval kevesebb férfiakat támogató egyesület, kampány létezik, és ha egy férfit zaklatnak, akkor még kevésbé mer erről beszélni, mint egy nő. Eszter és Tamás tehát biztosan úgy éli le az életét, hogy a társadalmi elvárások komoly terhet rónak rájuk, és az esélyeik soha nem lesznek egyenlőek. De ha mindezt felismerjük és törekszünk az évszázados normák megváltoztatására, Eszter és Tamás gyerekeinek vagy az unokáinak már könnyebb lehet.